Akkor nézzük meg, miért kell valakinek férfinak születni. Miért kellett férfinak születni? Azért, mert az előző életében nem tanult meg gondolkodni, elvitték az érzelmei. Tehát a férfinak az lenne a dolga, feladata férfiként, hogy az érzelmeik ne vigyék el a férfiakat, képes legyen arra, hogy racionálisan gondolkodjon, a reálisan lássa a dolgokat, és ehhez azt kapja, hogy kap egy csomó olyan problémát az életben, a legtöbb férfi, amivel megpróbálják a problémák elvinni a racionalitástól a személyt az érzelmek irányába. Hát ezért megnézzük, a férfiak egy csomó olyan problémát kapnak, ami gyakorlatilag arra csábítaná a férfiakat, idézőjelbe, hogy az érzelmeinek engedelmeskedjen. Tehát az ember úgy tanul meg valamit, hogyha azt csinálja, amit meg kell tanulnia. Tehát hogyha mondjuk egy akadály versenyfutó akadály nélkül akar versenyt futni, akkor soha nem lesz akadály. Tehát ez a gátfutó, igen, soha nem lesz gátfutó. Tehát amit az embernek meg kell tanulni, hogy azt kell csinálni, de az ember akkor tudja megtanulni, hogyha megkapja azokat a dolgokat, ami rávezeti az embert, hogy azt megtanulja. Tehát mi lenne egy férfi feladata itt a földi létében? Például az, hogy eltartsa a családját. Ez férfi feladat. Olyan szinten, hogy a feleségnek ne kelljen eljárni dolgozni. Dolgozhat a nő, csak ne kelljen eljárnia dolgozni. Tehát senki nem akadályozza meg a nőt, hogy dolgozzon, csak ne kelljen eljárnia, kötelességből eljárnia dolgozni. Tehát hogy ne kelljen azért reggel fölkelnie, mert be kell menni dolgozni. Jó? Tehát a férfinak lenne a feladata a családfenntartás. Tehát a férfi a családfenntartó. Nyilván az is a férfi feladat, hogy legyen családja. Ugyanúgy a nőnek is feladata volt, hogy legyen családja, tehát ez mind a két nemnek feladata, hogy legyen családja. A család az az én szememben az férj és feleség és legalább egy gyerek. Jó? Hát az a család. Tehát azon túlmenően, hogy megtanulja tehát a férfi, hogy hogyan gondolkodjon racionálisan, hogyan használja az agyát, ugye tehát más feladatok is vannak, nem csak ez. Például az, hogy biztonságot nyújtson a családjának. Nem csak anyagi biztonságot, hanem más tekintetben is. Egy érzelmi biztonságot. Tehát képes legyen arra, hogyha mondjuk a hölgy valamitől megijed, most nem azt mondom, hogy fél, csak megijed, akkor a férfi az kellő biztonságot tudja neki nyújtani.
Tehát a mai világban, illetve menjünk a múltba. A múltban ugye a fizikai erőnlét, a harcosság révén nyújtottak az férfiak elsősorban biztonságot. Manapság már erre nincs szükség. Tehát nem kell egy férfinak nagyon harcosnak lennie, nem kell kifejezetten fizikai erőnléttel rendelkezni, nagy erőnléttel rendelkeznie, hogy meg tudja védeni a családját, de ha a férfi elég pénzt teremt, akkor képes lesz erre. Jó, de nem szabad túl sokat teremteni, mert akkor átesik a ló másik felére, a férfi és a család, ugyanis ha túl sok anyagi javakkal rendelkezik egy család, akkor túl sok a vesztenivalója. Ezért is van nálunk úgy, hogy nagyon nagy mértékű a jutalék kifizetés, mert én nem akarok gazdagodni, megmondom őszintén. De azt akarom, hogy együtt gazdagodjunk. Oké? Okay? Na szóval mi még a férfinak a feladata? Az, hogy bölcs legyen. Bölcs. Tehát lehetőleg minél több esze legyen. Képezze magát. Minél okosabb legyen. Hát hogy használhatja az ember a fejét, az eszét, hogyha nincs neki? Mármint feje van, csak esze nincs. Tehát sokkal fontosabb a mai társadalomban, hogy az ember az eszét fejlessze, mint az izmait. Tehát sokkal fontosabb. Hát ugye fontos lenne, hogy mint régebben, hogy szó szerint a férfi többet tudott a világról és a világi dolgokról, mint a nő. Hát nyilván a nő meg többet tudott arról, hogy mi van a környéken. Tehát a férfinak egy kicsit mások a szerepei, mint a hölgyeknek. Én tudom, hogy egy olyan társadalmat élünk, ahol a hölgyeknél elérték azt, hogy a karrier legyen egyes hölgyeknek a legfontosabb tevékenysége, foglalkozása, karrierépítés. Na most a karrierépítés az nem női dolog, az férfi dolog. A nőnek akkor jöhet számításba az olyan szintű karrierépítés, mint amit a férfiak csinálnak, már kirepültek a gyerekek. Vagy felnőttek lettek. Még nem repültek ki ugyan, de felnőttek lettek. Ugyanis van egy alapdolog ezzel kapcsolatban. Vagy család, vagy karrier. Jó? Ez általánosan mondom, mert ez így van. Kivétel ebben talán a PPH. Miért? Mert a PPH-t lehet otthon csinálni, lehet a társal együtt csinálni, közös vállalkozásként, közös tevékenységként. A tanulók szervezését lehet közösen csinálni. Nagyszerűen be tudnak egymásnak segíteni ebben a munkában. És van közös téma. Ugyanis egy családot 3 dolog tart össze,
3 dolog közül legalább egynek meg kell lennie. A család ebben az esetben ugye a férfi meg a nő, hát 2 embert 3 dolog tart össze, vagy a közös családi fészek építése, mondom építése, tehát építése, nem azt jelenti hogy spórolunk rá közösen, aztán felépítetjük egy hónap alatt vagy fél év alatt, azt akkor ez a projekt kifújt. Vagy veszünk egyet, mert vettünk föl hitelt, és akkor veszünk egyet, elintézzük 2 hónap alatt vagy 2 hét alatt a vételt, és akkor ez a projekt kifújt, akkor ez a projekt kifújt, akkor ez már nem közös program. Tehát az építése, nem a spórolásra, jó? Meg nem a hiteltörlesztésre, az építés. A másik a közös, mondom közös gyereknevelés. Tehát nem az én gyerekem, te gyereked, hanem van egy közös gyerekük legalább. A harmadik pedig a közös vállalkozás. Nem az egyik itt dolgozik, a másik ott, hanem van egy közös vállalkozásuk. Nem közös munkahelyük, közös vállalkozás. Közül 3 közül legalább egy nincs meg, nincs jelen, akkor az a párkapcsolatot megeszi a fene, szó szerint. Miért? Mert értelmetlen dolgok lesznek a közös téma. Tehát az ember úgy működik, hogy értelmes dolgoknak kell lenni a közös témának. Ez a 3 dolog, ez mind értelmes dolog. Értelmes dolog a közös fészek építése, értelmes dolog a közös gyerek nevelése, és értelmes dolog a közös vállalkozás is.